Hope you all enjoyed lunch or are still enjoying lunch. Reméljük, hogy élveztétek az ebédet, és bocsi a hosszú várakozás miatt. So it's great to continue. Thank you for staying so we can talk some more about this. Köszönjük, hogy maradtatok, hogy többet tudunk erről beszélni. Let me pray that God would be with us and speak to us in this next part. Hadd imádkozzam, hogy Isten legyünk velünk ebben a részben. Father God, thank you that you're here with us today. Isten, köszönjük, hogy itt vagy ma velünk. Thank you for your calling on our lives. Köszönjük az elhívásodat az életünkön. Thank you for this church, for Golgotha. Köszönjük ezt a gyülekezetet, a Golgotát. For all the work you're doing through this church. Mindazt a munkát, amit végzel a gyülekezeten keresztül. I pray, Father, that your kingdom would continue to grow in Budapest. Imádkozzunk, hogy a te királyságod növekedjen itt Budapesten. Father, I pray that you would give us your heart for people. Imádkozzam, hogy add nekünk a te szíved az emberek felé. You'd help us to understand what people go through today, some of the challenges in the culture around us today. Segíts megértenünk, hogy milyen kihívásokon mennek keresztül körülöttünk emberek. Show us how we can represent you in our cities today. Mutasd meg, hogy hogyan tudunk téged képviselni a városainkban ma. How we can bring hope to people. Hogyan tudunk reménységet hozni embereknek. Speak to us this afternoon about this. Szólj hozzánk, délután kérünk. In Jesus' name. Jézus nevében. Amen. Okay, so to remember, we looked in the first half at the kind of culture that is around us in the cities today. Thanks. Szóval azt néztük meg a korábbi részben, hogy milyen kultúra vesz minket körül ma minket. And we were looking at some of the characteristics of this global culture around us. És megnéztük néhány karakterisztikáját ennek a globális kultúrának. And I ended with emphasizing two key feelings that we have in our culture today. És azzal fejeztük be, hogy két fő érzést kihangsúlyoztunk. The sense of loneliness or difficulty to really connect with relationships and community. A magány érzését, annak a nehézséget, hogy valakivel kapcsolódjunk. And the lack of purpose. És a céltalanságot. Of meaning, like why am I here? What do I do with my life? Az értelemnek a hiányát, hogy mit kezdik az életemmel. What's true? What's right or wrong? Mi helyes, mi helytelen. So the big question is, how do we respond to this as the church? What do we do? És a nagy kérdés, hogy mint gyülekezet, ezen mit kezdünk? So Jesus gave us that great commission, that great mission to go to all peoples and tell them about who he is. Jézus ezt nagy parancsolatot adta nekünk, hogy menjünk és tegyünk tanítvánnyá mindenkit. How can we go to this global culture today in our cities? Hogyan tudunk elmenni ebbe a globális kultúrába, a városainkba? This is a huge need. Ez egy hatalmas szükség. It's a huge number of people. Ez egy nagyon sok emberről van szó. If you think about the fact that the cities are growing in every country, in every continent. Ha abból a tényből indulunk ki, hogy a városok növekednek minden kontinensen, mindenfelé. From that perspective, it's the largest unreached culture today. És ez a leginkább nem elért kultúra. This global culture in the cities. A városi globális kultúra. So I want to suggest some key points that I believe are solutions for us to engage with this culture today. Szeretnék néhány pontot javasolni nektek, amiben hiszek, hogy ezek kulcsok, hogy elérjék a kultúránkat ma. When we realize that there is this different culture in our cities, ahogyan felismerjük, hogy itt van ez a különböző kultúra a városainkban. What I mean by that is that there is a cultural gap between our church, our community, and this global culture around us. És azt értem ez alatt, hogy van egy hatalmas lyuk a gyülekezet, és között a globális kultúra között. Then it means that we need to be crossing a cultural barrier. We need to be going to where people are. És ez azt jelenti, hogy nekünk oda kell mennünk, ahol az emberek vannak, ezt a határt át kell lépnünk. So often when we talk about missions, és gyakran, amikor a missziókról beszélünk, people think about, going to a tribe in Brazil or to Africa or Asia. Gyakran emberek arra gondolnak, hogy egy kis afrikai vagy dél-amerikai törzshöz el kell menni. And that's important work to do. És ez nagyon fontos munka. And for hundreds of years, people have sent missionaries to these places. És több száz évig kilettek külön misszionárisok ezekre a helyekre. And they spend years preparing to go. Akik éveken keresztül készültek, hogy elmenjenek. And then they study to understand the culture. És megtanulták, hogy hogyan értsék meg a kultúrát. And the language. A nyelvet. So they can tell people about Jesus in that new country, in that new place. Hogy embereknek beszéljenek ebben az új kultúrában Jézusról. But if we realize that there is a cultural gap in our own cities, de hogyha felismerjük, hogy a saját városunkban is van egy ilyen kulturális lyuk,
We need to go out to people today who are our next door neighbors. Ki kell mennünk a szomszédunkhoz. Then we realize that we need to put the same effort, the same work into it. Felismerjük, hogy ugyanezt a munkát kell beleraknunk, mint hogy messzire mennünk Going kell. to where people are. Hogy oda menjünk, ahol az emberek vannak. So the first point is know the scene or know the culture. És az első pont az, hogy ismerd meg a kultúrádat, a helyzetedet. I don't know if you have a good word for this in Hungarian, but scene is like a cultural scene, like a music scene, or like, you know, it's an environment where culture happens. Ha a helyszín szót tudnánk szerintem használni magyarul, hogy az a helyszín, ahol emberek élnek, ahol jelen vannak, ahol van a zene, művelődnek. So like Budapest will have a scene, a cultural scene. Budapestnek van egy ilyen kulturális helyszíne, egy helye. Like what happens in the nightlife, in the youth culture? Mi történik az éjszakai életben a fiatalok között? I observed cool graffitis on some places around here. What's the graffiti scene like? What's the artistic scene like? Láttam jó néhány király grafikát. Mikről szólnak ezek a grafitik, bocsánat? It's cool to have Julia here. She was part of No Longer Music last year. Itt van velünk Júlia, akik tavaly benne volt a No Longer Music csapatban. And she's living in Budapest now. És most itt él Budapesten. So you guys can come and say hello to her afterwards. Úgyhogy majd köszöntsétek utána. But she's been observing the dance culture scene in Budapest. És ő észrevette itt a tánckultúrát, amit folyik Budapesten. The theaters and what exists in this city. A színházak, hogy mi az, amit folyik. You know, so what is happening in the city? Where are people at? Mi folyik ebben a városban? Hol vannak az emberek? The second point is that we need to share the truth in that environment. A második pont, hogy meg kell osztanunk az igazságot ebben a környezetben. We need to speak the truth to people today. Az igazságot kell nekik ma And that's szólnunk. relating to the question that our brother had here, you know. What do we do? Do we share the truth with young people? How do they respond to that? És ez a kérdés elhangzott, hogy hogyan osztjuk meg az igazságot fiatalokkal, hogyan I'm going to reagálunk explain erre. each of these more afterwards. Úgyhogy ezeken át fogunk The még menni third majd. one is stay together. It's about relationships. It's about being together with people. A harmadik pont, hogy együtt legyünk, hogy kapcsolatban maradjunk. And the last point is join the action. Get people involved in the action. A negyedik pont, bocsánat, hogy kapcsolódj a cselekményhez, hogy emberek együtt tegyünk valamit. So I want to talk about going to people, Arról szeretnék beszélni, hogy emberekhez oda megyünk, understanding the culture they're in, megértjük a kultúrát, amiben benne speaking vannak, the truth into that culture, az igazságot szóljuk abba a engaging kultúrába, in real relationships with people, kapcsolatot építünk ezekkel az emberekkel, and getting people involved in the action. és valamit teszünk, hogy együtt előre mozduljunk. Because we talked about the need of relationships that people have today. Beszéltünk arról, hogy szükség van arra, hogy kapcsolatban legyünk egymással. And we talked about the fact that people today want to change the world. They want to make a difference. És beszéltünk arról, hogy ma mindenki akar valamilyen változást. But they don't know how. Nem tudják So hogyan. how can we show a way that we can really change the world around us? De mi hogyan tudunk ebbe előjárni és változtatni a világon How could körülöttünk? we really change Budapest? Hogyan tudjuk Budapestet megváltoztatni? By the power of the good news of the gospel. Az evangélium ereje által. By showing people how they can find in the truth that we know in Jesus, how that can change their own lives and the world around them. Azáltal, hogy a valódi igazságot mutatunk Jézusban, és hogy az képes megváltoztatni őket. So what do I mean by know the culture or know the scene? Mit értek az alatt, hogy ismerjük azt, ahol élünk, a kultúránkat? Well, first of all, the most basic thing, I need to go to people. Először is a legfontosabb, hogy emberekhez oda kell mennünk. I need to be where people are. Ott kell lennünk, ahol emberek vannak. Jesus told the parable of the lost sheep. Jézus beszélt az elveszett bárány And what példázatáról. does he say in that parable? Mit mondott ebben? He says the shepherd has 100 sheep Azt mondta, hogy a pásztornak van 100 juha, and one goes missing. és egy elveszik. And what does he do? Mit tesz vele? He goes after the sheep. Utána megy, And he goes after the sheep until he finds it. és utána megy az elveszettnek, amíg meg nem találja. So he doesn't just go during his lunch break. Nem csak ebédszünetben kiugrik, He goes until he finds the sheep. addig megy, amíg meg nem How találja. does he find the sheep? Hogyan találja meg? He has to go where lost sheep go. Oda megy, ahova az elveszett juhok, He bárányok had to mennek. leave the 99 behind to do that. 99-et hátra kell ezt hagynia. So Jesus is teaching the heart of the good shepherd. Úgyhogy Jézus a jó pásztor szívéről tanít. How can we have that heart today? Hogyan lehet ma ilyen szívünk How can we nekünk? go to where people are? Hogyan tudunk oda menni, ahol emberek vannak ma? When No Longer Music started Amikor a No Longer Music elindult, in Amsterdam in the 80s, a 80-as években Amsterdamban, that meant going to the clubs in the city.
Az azt jelentette, hogy elmentek a klubokba, a városokban. At that time, the punk scene was very strong. És abban az időben a punk kultúra nagyon jelentős volt. So they started going, the team started going to all the punk clubs in the city. Úgyhogy a csapat elment a különböző punk klubokban a So they városban. could get to know people. Hogy megismerjék az And embereket. understand how they thought. Megismerjék, hogyan And gondolkodnak. ask them questions. És kérdéseket What do you kérdeztek. think about God? Mit gondolsz What Istenről? do you think about life? Mit gondolsz az And they életről? would have conversations. És voltak And they beszélgetéseik. would write people's names down. Leírták emberek neveit, And then they would go to have all-night prayer meetings in a forest somewhere. és valahol az erdőbe kimentek egy egész éjszakás And they would imatalálkozóra, cry out to God for their city. és Istenhez imádkoztak a They'd pray városért, for the names of the people they'd met. név szerint az emberekért, And they asked God for a strategy to reach their city. és imádkoztak, hogy Isten adjon egy stratégiát, hogy a városokat And God elérjék. gave them the idea of starting a band. God gave them the idea of starting a band. És Isten adott nekik egy ötletet, hogy kezdjenek egy And zenekart. that's how No Longer Music started. És így indult a No Longer Music. So they needed to go to where people were Oda kellett menniük, ahol emberek to voltak. understand what was happening in their lives. Hogy megértsék, mi folyik az And életükben. to connect with people. Hogy kapcsolódjanak And emberekhez. it's through getting to know that scene És ez that arról szól, hogy culture, megismerjük ezt. that we Helyszín. can understand the way people communicate today. Megértsük, hogy ma hogyan kommunikálnak emberek. Often when we do evangelistic events as a church, Gyakran, amikor evangelizálunk gyülekezetként, now I don't know how it is here, maybe different, but in many of the churches that I have been part of, nem tudom, hogy itt hogy megy, nagyon sok gyülekezetben, amit én láttam korábban, when we do evangelistic events, so events for people from outside the church, amikor próbálunk evangelizálni gyülekezeten kívüli emberek felé, very often the people outside the church immediately know that there's something about this event that's not quite what they're used to. valamiért az emberek már egyből megérzik, hogy ez az esemény ez más, mint amihez hozzának szokva. Often they immediately know, oh, it's a church thing. I think it's a church thing. És egyből levágják, hogy ez egy gyülekezeti dolog. Why do they already see that? Miért látják már ezt egyből? Because there's a different way of communicating. Azért, mert különféle módon, másféle módon Well, we kommunikálunk. need to understand how people are communicating outside today, De meg kell értenünk, hogy ma emberek hogyan so kommunikálnak. that we can communicate in a way that people can identify with and understand, like, oh, okay, that's something that looks like it's for me. I could go to that. Úgy kell kommunikálnunk, hogy azt emberek megértsék, hogy igen, ez valami hasonló az én gondolatmenetemhez. So it's speaking the language of the people, Úgyhogy azt a nyelvet kell beszélnünk, amit az emberek, just like Jesus did ahogy Jézus is when he tette, told parables. amikor He was példázatokban finding ways beszélt. of using stories that people knew so he could connect with them. Történeteket használt, amikkel emberek tudtak azonosulni. It means spending time with people, Ez azt jelenti, hogy emberekkel időt kell töltenünk, building relationships, és kapcsolatokat being willing to építenünk. let people into my life. Be kell hívni embereket az életünkbe. It means asking good questions, Jó kérdéseket kell so I can really kérdeznünk, understand how people feel and what they think. hogy megértsük, hogy emberek hogyan éreznek, és mit gondolnak. We need to do a lot of that in our cities. Ezt nagyon sokat kéne tennünk a We should be városainkban. getting together with other people, like form a team, and let's go and get to know our city some more. Össze kéne jönnünk csapatonként, és meg kéne ismernünk a városunkat jobban. Let's go to the parties or to the clubs or to the events on the streets. Let's meet Menjünk people. el bulikba, ki a városba, találkozunk emberekkel. Let's go to the universities. Menjünk el egyetemekre, Spend time with people töltsünk időt and emberekkel, understand how they think. és értsük meg a Get to know the gondolatmenetüket, culture. a kultúrájukat. But then there's an issue. De van egy probléma. Often we do that well, Gyakran ezt jól tesszük, but we stop at that. de itt megállunk. So we build great relationships in the city. Nagyon jó kapcsolatokat építünk fel. Maybe everybody gets to know us. Mindenki megismer minket. And we know the city. Ismerjük mi is a And we're várost, part of the life and the culture. és részesei vagyunk a kultúrának. But we don't speak the truth. De nem szóljuk az And igazságot. that often happens. Ez gyakran megtörténik. And I really believe in what Jesus taught about when he said, be salt and light. Én hiszek abban, amikor Jézus arról beszélt, hogy legyünk só és világosság. He said, be salt. Legyél só. And what was the salt? Mi volt a só? So at the time, salt was used to preserve the food. Yeah? Akkoriban a sót az élelmiszer tartósítására And it gave that használták. distinct taste to És the volt food. egy különleges íze ettől It az ételnek. preserved what was good Megőrizte azt, ami jó and volt. gave it taste, És adott egy ízt. made it different, distinct.
adott egy egyedi dolgot neki. Jesus said, if the salt loses its taste, then it doesn't have purpose anymore. Jézus arról beszélt, hogy ha a só elveszti az ízét, akkor már nem tölti be a szerepét. So it had to have that different taste. Úgyhogy kell ez a különleges íz. So Jesus is saying, be in the world and be different, be distinct. És azt mondja Jézus, hogy legyél a világban, de legyél különböző, legyél egyedi. And he said, be light. És legyél világosság. And he said, the light has to shine. Azt mondja, hogy a világosságnak ragyognia So kell. everybody can see it. Hogy mindenki láthassa. So he gives example. If a light's in a room, you put it up high so it shines in the whole room. Azt mondja, hogy ha vagy sötét szobába felteszünk egy lámpát, akkor az bevilágítja. He said it's like a city on a hill. Everybody can see it. Olyan, mint egy város a hegyen, mindenki látja. So what's he saying? Mit is mond? Be in the world. Legyél a And világban, let everybody see you. hogy mindenki lásson téged. Be influential. Legyél befolyásos. Mark people's lives. Hagyj egy nyomot They emberek have to see, they életében. have to understand. Látniuk kell, meg kell érteniük. So he's saying, be in the world, Azt mondja, hogy legyél a világban, be influential, legyen valamilyen let people hatásod, see you, emberek hadd lássanak and téged, be distinct, de legyél mégis egyedi. be different. Legyen más. Now I think often we go to one extreme or the other. És azt hiszem, gyakran elmegyünk vagy az egyik, vagy a másik végletbe. Sometimes we're very influential. Valamikor nagyon befolyásolók vagyunk. Everybody can see us. Mindenki lát minket. Everybody knows us. Mindenki ismer We have minket. great relationships. Nagyszerű kapcsolataink But we're vannak, not different de nem vagyunk because mások. we're not speaking the truth. Mert nem az igazságot mondjuk. We're not telling people what they need to hear about Jesus. Nem azt mondjuk embereknek, amit hallaniuk kell. Well, sometimes we're very good at being different. Valamikor nagyon jók vagyunk, hogy mások vagyunk. Like we're really different. Nagyon mások vagyunk. Really salty. Nagyon sósak vagyunk. So different that nobody can understand us. Annyira mások, hogy senki más nem tud megérteni So our minket. light's not shining. De akkor viszont a We're világosság not nem influencing fénylik. people. We're not influencing Nem people. vagyunk hatással emberekre. Nobody really sees what we're about. Nem látja senki azt, hogy miért They is vagyunk can't see itt. the light. Mert nem látják a They see and they világosságot. go, wow, they're different. Csak azt látják, hogy ők mások. I don't understand. De nem értem. And it stays at that. És ez így is So marad. we're being different, but we're not sharing the light. Mások vagyunk, de nem osztjuk meg a So világosságot. I believe we need both, as Jesus taught. Én azt hiszem, hogy mind a kettőnek meg kell lenni az We must életünkben. be in the world, A világban kell in the lennünk, culture of the city, a város with good kultúrájában, relationships, jó kapcsolatokkal, influential, befolyásolatnak kell lennünk, shining our light, de világítanunk kell, but being different, úgy, hogy mások vagyunk. speaking the truth. És az igazságot So we szóljuk. must know the culture Ismernünk kell a and kultúrát, speak the truth into that culture. és ebbe a kultúrába az igazságot kell That's what beszélnünk. Jesus would do. Ezt tenné Jézus. He knew the culture. Ismerte a kultúrát. Parables were a key way in which he connected with that culture. Példázatok az eszközei voltak, ahogyan kapcsolatot But épített, he didn't bow down to the culture. de nem borult le a kultúra előtt, He challenged the culture. hanem egy kihívást He intézett. spoke into it. Ebbe szólt. He spoke against it many Ez times. ellen szól sokszor. So he spoke the truth all the time. Az igazságot szólta mindig. That's difficult today. És ez ma nehéz. Often what we have struggled with as a church, especially in Europe, És gyakran itt Európában gyülekeztek azzal küzdködünk, is the fear that people don't want to hear. hogy a félelem, hogy az emberek nem akarják That ezt they won't hallani. accept what we have to share. Hogy nem fogadják el azt, amit meg kell And osztanunk. so we stop speaking. Úgyhogy emiatt nem is szólunk már But what többet. we found De azt találtuk, is that when we take steps of boldness hogy amikor bátran to kilépünk, communicate the truth loud and clear, hogy az igazságot szóljuk hangosan és tisztán, but in a way people can understand, de úgy, hogy emberek ezt megértsék, they're thirsty for truth. akkor szomjasak az They want igazságra. to know more. És többet akarnak tudni Their erről. hearts open. They want to see what this is about. És a szívük tiszta, és többet akarnak And erről we need to tudni. show them who Jesus is. Meg kell mutatnunk, hogy ki Not Jézus. a denomination or a church. Nem egy felekezetet, vagy egy Not a gyülekezetet, system of rules. nem egy But szabályrendszert, to point to the person of Jesus. hanem Jézus személyére To kell show people mutatnunk. who he is. Hogy megmutassuk, hogy ki ő, And to give them the chance to meet him. és hogy megadjuk az esélyt, hogy To találkozzanak give vele. people the chance to experience God's presence. Hogy adjunk esélyt az embereknek, hogy megtapasztalják Isten I love jelenlétét. being able to visit different churches Én szeretek különböző and gyülekezeteket like to be in their meglátogatni, worship service together. és szeretek ott lenni a To gyülekezetben. experience God's power in the church. Hogy megtapasztaljam a gyülekezetben Isten And erejét. how real it is in the relationships and in what he does in his answers to our prayers. Hogy milyen ő, és hogy mit tesz a gyülekezetben, ez válasz az imáinkra. But our prayer and dream has been
De a mi imádságunk egy álom. That we would see God's presence clear outside the church. Hogy lássuk Isten jelenlétét tisztán a gyülekezeten In kívül. the streets. Az utcákon. In the clubs. A klubokban. In the festivals. A fesztiválokon. Where people are. Ahol az emberek That they would vannak. experience God's presence. Hogy megtapasztalják Isten In the same way jelenlétét. that we can experience it in our worship Úgy, service. ahogyan mi is ezt megtapasztaljuk a dicsőítő alkalmainkon. We've done shows in clubs in Brazil. We've done concerts in clubs in Brazil. Voltak koncertjeink és előadásaink Brazíliában. And there was a pastor with us from the local church. És volt egy pásztor velünk a helyi And after gyülekezetből. the concert, És a koncert után, when all these people who had never been to a church were being prayed for, amikor ezekről az emberekért imádkoztak, akik soha nem voltak ott he korábban, said, I felt God's presence more strong in this club than I ever have in a church. azt mondta, hogy sokkal inkább éreztem Isten jelenlétét a klubban, mint egy gyüliben. And that's what we need. És erre van That people szükségünk. would experience God's power and reality outside the church Hogy building. emberek megtapasztalják Isten jelenlétét a gyülekezeten kívül. We need to share the truth. Meg kell osztanunk az I want to give igazságot. an example from Brazil of how we saw that happen. És szeretnék erre egy példát mondani Brazíliából, So hogyan láttuk we ezt. started this event, this festival. Elkezdtük ezt a fesztivált. It was an art and music festival. Ez egy művészeti zenei fesztivál So we volt. had different styles of music, Voltak különféle stílusú zenék, different kinds of art. különböző művészeti We would elemek. do workshops Csináltunk szemináriumokat, with art or with skateboards or sports. művészettel vagy deszkázással. It's just ways of building relationships with people. Különböző módokon építettünk kapcsolatot Many emberekkel. of the bands and artists that would perform with us were not Christians, És nagyon sok zenekar, akik velünk előadtak, nem voltak keresztények. but we were working together, De együtt dolgoztunk, building those relationships. és építettünk kapcsolatokat. And they would draw many people. És ez nagyon sok embert vont közel. So this was in a skate park, Ez egy deszkás parkban volt, and we did the concerts with these various bands. és különböző zenekarokkal voltak koncertjeink. And one of the bands, they had a clear message from the stage, És egyik zenekarnak volt egy tiszta üzenete a színpadról, but their message wasn't the same as ours. de ami nem egyezett a miénkkel. They were preaching the opposite message to us. Pontosan az ellenkezőjét So they were hirdették. talking about believe in yourself. Azt hirdették, hogy higgy magadban. You know, it doesn't matter what you believe in, just believe in something. Nem is számít, miben hiszel, csak higgy valamiben. We're not here for any religion or any politics. Nem egy vallás miatt, vagy politika miatt vagyunk itt. We just want you to be successful in your life. Csak azt szeretnénk, hogy te legyél sikeres. And they were giving this message from the stage. És ezt And hirdették. they're a popular band. És nagyon népszerű zenekar volt, And I felt afraid of playing with them és eléggé féltem, hogy velük because játszak. everybody would follow them and their message. Mert mindenki követte őket és az üzenetüket. We had a good relationship with them, Nagyon jobban voltunk velünk, but I was afraid to preach, to speak the truth in that environment de nagyon féltem, hogy milyen lesz ebben a környezetben hirdetni az because of how much people evangéliumot. were listening to their message. Azért, mert emberek annyira figyeltek az ő But üzenetükre. before the event, we prayed together with my band. De az alkalom előtt, a koncertet imádkoztunk a zenekarral. We said, let's pray for the other band. Azt mondtuk, hogy imádkozzunk a másik zenekarért. And we prayed, God, make it that band would stay and listen to our message. És azt imádkoztuk, hogy hadd maradjon a mi koncertünk és a zenekar, és hallgassák az And we prayed üzenetünket. that they would meet Jesus that day. És imádkoztunk, hogy találkoznak Jézussal aznap. So we did our show, Úgyhogy meg volt az and when I előadás, looked into the crowd, a tömegre néztünk, the members from that other band were there watching the show. és ott volt a másik zenekar is. So I was doing the show and I was thinking and praying about them. És ahogyan ment az előadás, imádkoztam értük. And at the end, when I went to give the message, És amikor a végén erre mentem, és elkezdtem I hívni az said, if you want evangéliumot, to know Jesus in this way, mondtam, hogy ha szeretnéd Jézust megismerni if you want a így, relationship with the Jesus who rose from the dead, ha szeretnél egy kapcsolatot Jézussal, aki feltámadt a come halálból, to the side of the stage so we can talk with you some more. gyere a színpad mellé, beszéljünk többet. And when we did this crowd of people came to the side. És amikor ezt mondtuk, ez a tömeg odajött. And three of the guys on the front row are from the other band. És ez a három ember itt a kép alján, az a másik zenekarból They van. came and they prayed with us. Oda jöttek, imádkoztak And velünk, afterwards the lead singer who preaches, és aztán a frontemberük he came and he said, I feel like I've been looking for something for a long time. oda jött, és azt mondta, hogy azt hiszem, hogy kerestem valamit hosszú ideig, And I found it today. és ma találtam And he meg. was deeply moved by what God was doing in his heart. És nagyon megindult, amit Isten tett a szívében. The gospel is the power of God.
Az evangélium Isten ereje. We need to be in those places. Nekünk ott kell lennünk ezeken a helyeken, With those guys. azokkal az In emberekkel, good relationship and friendship with those bands. nagyon jó barátságban ezekkel a zenekarokkal, But then speak the truth loud and clear. de az igazságot kell szólnunk hangosan és tisztán. Give them the chance to hear the truth. Megadni az esélyt, hogy az igazságot The hallják. opportunity to meet Jesus. Az esélyt, hogy találkozhassanak Jézussal. And so then we would, I already told you about this, but we would take them to this Bible study in our back garden. És aztán, ahogy mondtam, elmentünk erre az udvarra, egy házudvarára, a bibliórára, And we'd have this time together. és sok időt töltöttünk So együtt. it's this combination of relationships, Ez a kombinációs kapcsolatok, understanding the culture, megértése a and kultúrának, speaking the truth. és az igazság szólása. But then what next? De aztán mi jött? What do we do when people respond to the message? Mit teszünk, amikor emberek válaszoltak az They üzenetre? want to know more. Meg akarnak többet How do we ismerni. lead that into a more long-term thing? Hogyan vezetjük ezt egy hosszabb távú dologgá? Well, that's when the relationships and getting people involved is so important. És itt jön a kapcsolatok és az embereknek a bevonása, és ennek a fontossága. I believe discipleship needs to start where people are. Én azt hiszem, hogy a tanítványozásnak ott kell kezdődni, ahol az emberek éppen vannak. So we go to where people are and we share the gospel. Oda megyünk, ahol az emberek vannak, és megosztjuk az We evangéliumot. communicate who Jesus is in a way they can understand. Kommunikáljuk Jézust egy olyan módon, hogy megértsék, But if we then say to them, hey, come and join this program or go to this thing, it's often too much of a big step for them. de hogyha azt mondjuk, hogy gyere el egy másik programra, akkor ez gyakran egy hatalmas lépés nekik. But often we've developed a relationship there. De gyakran, mikor egy kapcsolatot építettünk ott, azon a And helyen, through that relationship, we can help somebody to start learning what it means to follow Jesus. és ezen a kapcsolaton keresztül segítettünk valakinek megérteni, hogy mit jelent követni Jézust. So I believe that even before people are ready to come to a church or become part of a church, Én azt gondolom, hogy mielőtt az emberek készek lennek eljönni egy gyülekezetbe, we can be helping them understand what it means to follow Jesus, segíthetünk megérteni, hogy mit jelent Jézust követni, to look at the Bible, the Word of God together, hogy a Bibliát, az Isten igét együtt and nézzék, even be part of a relationships of community before they're actually officially part of a church. hogy hogyan lehetnek közösségbe, mielőtt még egy gyülekezet része lennének. Because this is giving them an opportunity to understand what it's about and to understand the importance of the church. Mert ez ad nekik időt arra, hogy segítsenek megérteni, hogy miről szól a gyülekezet. And I believe we can get people involved in the action right from the beginning. És én azt gondolom, hogy ebbe a cselekedetbe az embereket legelején már bevonhatjuk. Sometimes what do? We say, okay, come along to a meeting, Gyakran azt mondjuk, hogy gyere el egy találkozóra, and you sit and you listen, hogy ülj és hallgass, and maybe in 3 years' time we'll let you do something. és talán majd 3 év múlva valamit csinálhatsz. But they're wanting to do something now. De most akarnak valamit And csinálni. we need to help people see that the faith we're sharing with them is a real faith, that it is practical. És segítenünk kell, hogy megértsék a hitet, amit cselekvő hit. It's not just a theory. Ez nem egy teória. It's something that you can put into practice now already. Ez valami, amit már most a gyakorlatban tehetsz. And it also means that we need to invest our time in those few people that God puts around us. És ez azt jelenti, hogy időt kell fektetnünk abban a néhány emberbe, akit And Isten spend elénk time helyez. with them to help them grow and understand what it means to follow Jesus. És tölthetünk velük időt, és segíthetünk növekedni Jézusban So nekik. after we've shared the gospel És miután megosztottuk az in a way they evangéliumot, can understand, egy olyan módon, hogy azt it's megértsék, so important that we have long-term relationships with them. nagyon fontos, hogy hosszú távú kapcsolataink That legyenek we velük. continue to be part of their world and in the place where they are. Hogy megértsék, We continue to be part of their world and és the place where they és are. hogy mi részese legyünk az ő világuknak még egy And in ideig. their environment, we help them to learn what it means to És follow az ő Jesus. környezetükben segítünk megérteni az I'm going to evangéliumot. explain what I mean by this. És hadd magyarázom ezt még jobban. What did Paul do? Mit tett Pál? Paul started going to the Gentiles. Pál izgatott volt a pogányokhoz menni. He was taking Jesus to the Greek church. A görög gyülekezethez vitte Jézus. To the Greek people and starting churches. Bocsánat, szobotlásot a görög emberekhez, és aztán lett abból And then he gyülekezet. says in 1 Corinthians 9, És ezt mondja az 1 Korintus he 9-ben, says, I'll become all things to all men. hogy én mindenkinek mindenné válok. I'll become like a Jew for the Jews. A zsidók zsidóvá, I'll become like a Greek for the Greeks. görögnek göröggé. You remember this passage? Ismeritek, ugye, ezt Yeah, a where szakaszt? he's identifying with the people. He's saying, I'll become like this culture so they can understand who Jesus is. És ő
együtt érez az emberekkel, hogy először egy részese a kultúrának, és aztán Well, what did mond he mean Jézust. by that? És mit mondott ezáltal? Did he mean that he was going to dress up like a Jew to preach to the Jews, or dress up like a Greek to preach to the Greeks? Azt értette az alatt, hogy zsidónak fog felöltözni, és úgy fog oda menni prédikálni? I believe it was so much more than that. Én azt gondolom, hogy ez sokkal mélyebb volt. Did he mean that he was going to let go of his identity in Jesus, or let go of what's right and good Christian values so he can reach people? Ez azt jelentette, hogy a Jézusban való igazságérzetét elengedte, csak azért, hogy megnyerje az embereket? No, I think the opposite. Nem, az ellenkezőjét. Because what he talks about in that whole passage. Az egész részben erről beszél. He talks about how eating meat offered to idols had become confusing for Greek people. Arról beszél, hogy keresztények számára hús evés az mennyire megosztó lehet. And he says if that's confusing for them, és azt mondta, hogy ha ez összezavarja őket, I'll never eat meat again. akkor én soha többet nem eszek He húst. says, now this is my right. I'm allowed to eat meat. Azt mondja, ez az én jogom, hogy nekem lehet húst ennem. But I won't eat meat anymore De soha többet nem eszek húst, if it will help the Gentile to understand what it means to follow Jesus. ha segít egy pogánynak megérteni Jézus követését. He says, I'll travel and preach and not earn any money. Azt mondja, hogy én utazok és nem fogok semmi pénzt keresni. He says, I'll travel without a wife Azt mondja, hogy feleség nélkül utazok, if it will help me to reach more people. ha segít több embert elérni. So what's he saying? Úgyhogy mit mond Saying, I ezáltal? will sacrifice Hogy én feláldozom. so that people can understand what it means to follow Jesus. Mondom, hogy mit jelent, hogy emberek megértsék, mit jelent Jézust I will let követni. go of my own rights A saját jogaimat elengedem, so people can understand what it means to follow hogy emberek Jesus. megértsék, mit jelent And Jézust above all, I követni. think he's saying, I want to show a Greek person És azt mondom, hogy azt akarom mondani, hogy ahhoz, hogy egy görög ember megértse, what it looks like for a Greek person to follow Jesus. egy görög ember megértse, mit jelent Jézust követni, And he wants to show a Jewish person és meg akarom mutatni egy zsidó what embernek, it looks like for a Jewish person to follow Jesus. hogy mit jelent egy zsidó ember számára Jézust Now, there'll be követni. cultural differences, És voltak kulturális különbségek, but the identity in Jesus is the same. de Jézusban való identitás ugyanaz. But people need to see that. És embereknek They ezt need to látniuk understand. kell, és meg kell So the érteniük. big question for us is, És nagy kérdés számunkra, what does it look like to be a Christian, a follower of Jesus in the global culture of Budapest today? hogy mit jelent kereszténynek lenni a globális kultúrában, ahogy az itt Budapesten What does it megjelenik. look like for a designer in Budapest to follow Jesus? Mit jelent egy tervezőnek, egy mérnöknek itt Budapesten Jézust What does it követni? look like for a lawyer or a doctor in Budapest to follow Jesus Mit jelent today? egy ügyvédnek, egy orvosnak ma Jézust követni a And how Budapesten? can they know unless we don't show them what that looks like? És hogyan tudhatják, ha mi nem mutatjuk meg nekik? That's discipleship, Ez I a believe. tanítványozás. And it needs to happen where people are. És ennek ott kell történni, ahol emberek vannak. So a story or an example to explain that. Egy példa, egy történet, hogy ezt megmutassam nektek. When we were doing this work in São Paulo in Brazil, Amikor ezt a munkát São Paulo-ban végeztük, with the festival I was showing you with the different bands and the artists, a fesztiválról, amiről beszéltünk, we started to build relationships with a number of bands in hardcore rock music scene. több különféle hardcore rockzenekarral építettünk kapcsolatot, And so we came across this band called No More Lies. és egy olyan zenekarral találkoztunk, aminek az a neve, hogy No More Lies, nincs több hazugság. Okay, so they're these young guys, Fiatal srácok, passionate about life, az életért szenvedéllyel vannak, wanting to do something to change the world, valamit tenni akarnak, hogy a világot playing hardcore megváltoztassák, music. és hardcore zenét And we játszottak. started doing shows with these guys. És elkezdtünk ezekkel velük játszani. And one day they came to a meeting that we were doing at the church. És egy nap eljöttek egy gyülekezeti találkozóra. Because the theme was Che Guevara. Something about Che Guevara. I can't remember the exact title. Guevara? Yeah, do you know Che Guevara? He's a revolutionary in South America. Oké. Egy dél-amerikai forradalmárról volt egy alkalmuk. Anyway, the guy's not a Christian, he's just a revolutionary guy. És Okay? egy forradalmár volt, semmi But keresztény. they knew about this guy, De ismerték ezt az so they embert, were interested. They came to listen. de érdekelte őket, és eljöttek. And when they came, they sat in the back. És amikor eljöttek, leültek So hátul, at the end, I went to them and I said, hey, it's great you came today. és a végén oda mentem köszönteni őket. And they said, we liked your message. Azt mondták, hogy tetszett az üzenet. It's a strong message. Jó, egy erős üzenet And volt. we want to preach this message too. És mi is ezt akarjuk prédikálni. I said, that's great. So which church are you from? És kérdeztem, hogy tök jó, mely gyűliből They vagytok. said, no, we don't go to church. Azt mondjuk, hogy nem járunk gyűlibe. We don't really know much about this message.
We don't know Nem about it, ismerjük ezt az üzenetet, but we want to preach it. de ezt akarjuk prédikálni. So I said, okay, well, if you want to talk about Jesus, Úgyhogy mondtam, hogy ha szeretnétek Jézusról you have to beszélni, meet Jesus first. akkor először találkozatok kell You vele. have to know about him first. Meg kell ismernetek őket. So he said, okay, can you tell us more about Jesus És then? akkor kérdeztek, jó, akkor tudnál többet beszélni róla? And I said, yes, of course. Azt mondom, persze. So he said, okay, can you come to our band rehearsal next week? És mondták, hogy jönnek következő héten a próbánkra. So I got on a bus the next week and I went to where their band rehearsal was. Felszálltam a buszra, elmentem, It was in a small room egy kis teremben, with no windows, ablakok nélkül, and it smelled really bad. és nagyon büdös volt. And they're playing, they're rocking out in their music, yeah? Tolják az zúzást, And all their friends are there, ott van az összes haverjuk, watching this rehearsal, this band és rehearsal. nézik, ahogyan gyakorol a So I sat zenekar. there and watched it as well. Én is ott ültem. When he finished, Amikor befejezte, the singer gave me the microphone. odaadta az énekes a mikrofon. Now preach Na, prédikálj in most. their rehearsal room. A próbateremben. So I again found myself in one of those situations where I haven't really prepared anything. És abban a szituációban voltam, amikor nem éppen voltam felkészülve. So I took the microphone Megfogtam a and I mikrofont, started explaining who Jesus was és elkezdtem beszélni Jézusról. and what it meant to follow Jesus. És hogy mit jelent Jézust követni. And when I finished, Amikor the befejeztem, singer said, that was good. Come back next week. azt mondta az énekes, hogy jó vagy, gyere jövő So héten I is. started going to their band rehearsal every week Úgyhogy elkezdtem járni a próbáikra minden héten, and bringing them a message. és vittem nekik egy And I üzenetet. gave them a gospel, like a piece of the Bible, the Gospel of Luke. I gave it to them. És a Lukács evangéliumát odaadtam nekik nyomtatva. And we started reading it together. Elkezdték olvasni. And more of their friends started coming. Aztán több barátjuk is elkezdett So they jönni. said, look, there's not room in the rehearsal space. És mondták, hogy Luke, nincs több hely itt a próbateremben. So we went to a local bar Úgyhogy elmentünk egy helyi bárba, where all their friends went to meet at the night time. ahol esténként az összes haverjuk találkozott. We would arrive earlier Odaérkeztünk and we'd korábban, sit around a table körbeültünk, and we'd read the Bible. és olvastuk a And Bibliát. we'd talk about the Bible. És beszéltünk a And the Bibliáról. security guards thought we were really weird. És a biztonságiak gondoltak, hogy elég furik vagyunk. They didn't understand. Nem értettek But semmit. more of their friends kept coming. De az összes haverjuk a zenekarnak jött. It's amazing to read the Bible with people who have never read it before. Csodálatos volt olvasni az evangéliumot olyanokkal, akik soha nem olvasták Because they azt. have the best insights, right? Mert nekik van a leginkább betekintésük. Fresh perspective. They haven't read it before. It's like, wow. They see things Hogy you egy haven't seen. friss perspektívük van, amit talán még mi sem vettük ki, ezt mennyiszer olvastuk. I never forget reading the story of the lost son. Soha nem felejtem el a tékozló fiú történetét olvasván. When we finished, Amikor I befejeztük, looked up and there's this tall guy covered in tattoos felnéztem, volt egy magas srác végig kivarva tetkóval, crying like a baby. és úgy sírt, mint egy baba. I'm like, what's the matter? Mi a gond? He goes, that's such a beautiful story. Ez annyira gyönyörű történet. I was like, come on, you must have heard that story before. És mondtam, hogy hát biztos már hallottad korábban. No, I never heard that story before. Soha nem hallottam ezt a sztorit. The father was waiting for the son to come home. Az apa várt a fiúra, hogy hazatérjen. I was like, yeah, Jesus told that story so you can understand how God feels about you. Igen, Jézus azért mondta ezt a történetet, hogy tudd, hogy Isten hogyan érez te feléd. So after some months of doing this Bible study together, És pár hónappal később, ahogyan csináltuk a Biblia I said, órát, who wants to get baptized? kérdeztem, hogy ki akar bemerítkezni. And 7 of them said, I want to get baptized. És 7-en mondták, hogy You én know, be we'd read akarok about John the merítkezni. Baptist. They understood. They were like, yes, I want to be baptized. Olvastunk keresztül a Jánosról, értették, hogy miről van I szó. said, okay, to get baptized, we have to go to church. És mondtam, hogy oké, ahhoz, hogy bemerítkezzünk, el kell mennünk gyülibe. So now I'm from a traditional Baptist church. Én egy tradicionális baptista And gyülekezetből in our származom. churches, we have a baptistry, right? És nekünk van egy bemerítő medencénk a You know, you have gyüliben. like a swimming pool in the stage. It's really cool. Beépítve a színpadba Do egy you guys have medence. that here? No. See, so not yet. Nincsen ilyen. So my church didn't have one either Neki sem voltam úgy In gyűlében. because it Brazíliában, wasn't a traditional Baptist church. mert az nem tradicionális gyüli So volt. I said to the pastor, És mondtam a pásztornak, can we have a baptistry in the church? hogy lehet egy bemerítkezésünk a gyülekezetben? He was like, sure. Mondta, hogy persze. So I went and I bought a bathtub. Úgyhogy A bathtub. Szóval vettem egy nagy fürdőkádat, It was a really cool old bathtub. egy ilyen régi, jómódú And we renovated fürdőkád. it. Felújítottuk, It's like vintage ilyen bathtub, vintage right? stílusú.
Okay? And then we made the baptistry and we made it look beautiful with candles and everything. Gyertyákkal kidíszítettük, egy jó kis And we beműtemence volt. organized this baptism worship service. És szerveztünk egy ilyen bemerítkezős dicsőítő alkalmat. And the hardcore band És ez a hardcore zúzós and their csapat, friends a came barátaik to the church. eljöttek. And 7 of them were baptized in the bathtub. És 7-en ott bemerítkeztek. And it was an amazing day És egy nagyon királynap volt, where they felt welcomed into a community. amikor érezték, hogy fogadja őket egy közösség. Where they hadn't felt like they belonged before, they felt like they belonged. Ahol korábban nem érezték, hogy tartoznak, érezték, hogy tartoznak oda. So this hardcore band from Guarulhos, from São Paulo, Ez a brazil zúzós zenekar they started preaching Jesus in their concerts. elkezdték Jézust hirdetni a And koncertjükön. their band was way more popular than my band. És az ő zenekaruk sokkal ismertebb So they volt, were mint playing amilyen. concerts every weekend, everywhere. Minden héten turnéztak, And they're preaching about Jesus in every concert. és minden koncertükön hirdették So I Jézust. said, you guys are missionaries. Mondtam, hogy ti bizonyosak You vagytok. should come to our missionary school in Germany. El kéne jöttök a misszionáris iskolánkba So the Németországba. hardcore band from São Paulo went to the missionary school in Germany. Úgyhogy ez az hardcore zenekar eljött a missziós iskolába Németországba. And in the school they heard about this thing we do called community houses. És aztán ott hallottak erről a programunkról, közösségi házak. Where we live together so we can learn how to follow Jesus better. Amikor együtt éltünk, és hogy arról tanultunk, hogyan tudjuk jobban Jézust It's követni. like discipleship 7 days a week. Ez olyan, mint egy 7 napon átfolyó And tanítványozás. they said, Luke, can we have a community house? És aztán mondták, hogy Luke, lehet nekünk is egy ilyen So I házunk. talked to my wife Beszélgettem a and we feleségemmel, decided to rent a house úgyhogy eldöntöttük, hogy bérlünk egy házat, that had room for more people, ahol többen elférnek, and they all came to live with us. és oda költöztek hozzánk. So then we spent 3 years living in this community house. És aztán 3 évig itt éltünk ebben a házban. Reading the Bible together, A Bibliát olvastuk, praying every morning, imádkoztunk minden eating reggel, meals together, együtt kajáltunk, paying the bills together, együtt fizettük a trying to számlákat, find work together, együtt kerestünk munkát, learning what it means to follow Jesus. és arról tanultunk, hogy mit jelent Jézust követni. And today, my wife and I live in Poland, Ma a feleségemmel Lengyelországban élünk, and the same guys lead the missionary work in São Paulo today. és ma ugyanezek a srácok vezetik a munkát São So Pauloban. they continue that festival, És folytatják ezt a they continue fesztivált, the Bible studies, folytatják a they bibliórákat, continue preaching in the clubs. folytatják azt, hogy And klubokban it's doing much prédikálnak. better than when we were there. És jobban megy, mint amikor mit csináltuk amúgy. But the hardcore band De ez a hardcore zenekar, needed to understand meg kellett érteniük. what it meant to be a hardcore band who followed Jesus. Meg kellett érteniük, mit jelent egy hardcore zenekarnak lennek, a Jézust követi. They needed to see what it looked like to follow Jesus Meg kellett látniuk, mit jelent Jézust in their követni. context, Abban a in their kontextusban, world. az ő And it világukban. means sometimes we have to let go of our rights És ez azt jelenti, hogy nekünk el kell engednünk néha a and be jogainkat. close enough to people És emberekhez elég közelinek kell that they have lennünk. the chance to see that De aztán ők láthatnak minket. and to learn to understand what it means to follow Jesus. És ezáltal tanulhatnak arról, mit jelent And Jézust to become követni. committed church members as they did. És To become committed church members as és they hogyan did. legyenek odaszán gyülekezeti tagok, ahogyan ők is megtanulták később. So I want to stop for questions. Szeretnék megállni kérdések miatt, And then I have one last piece for us to look at together. és aztán még lesz majd egy szekció. So I talked about the importance of knowing the culture, Beszéltünk a kultúrának az ismeretnek fontosságáról. speaking the truth in that culture, Mit jelent az igazságot beszélni a kultúrában? connecting with people in relationships, Hogyan lehet kapcsolódni emberekhez? welcoming them into community, into relationships, Hogyan lehet őket befogadni and getting them közösségbe? involved in the action. És hogy hogyan késztessük őket arra, So hogy ők that is vegyenek band, részt. they started to preach immediately. They were already being missionaries. They needed to be involved in the action. Ez a zenekar ez elkezdett egyből prédikálni, részese volt a cselekvésnek. So these are some points I think are important for us to share the gospel and then help people keep growing in their faith. Ezek a pontok szerintem fontosak arról, hogy emberek hogyan osszák meg a hitüket. So questions about that? Kérdések erről. Okay, cool. So one of the big things or challenges here, a question that sometimes comes up, Ha lesz majd kérdésetek, és feljön, is like, okay,
how do we do that and connect people to the church? How does that work? Hogyan vonjuk be ezeket az embereket a gyülekezetbe? And now I want to make that really practical for something that we could do together here this year. És szeretnénk itt nagyon gyakorlati lenni, amit közösen idén tudunk itt végezni. So Tamás and others in the church here are helping organize some concerts here in Budapest. Úgyhogy idén összerakunk néhány koncertet itt Budapesten. So on the 20th, 21st of July we'll be doing some concerts, hopefully in a great location in the center of the city here. 20-án és 24-én lesz remélhetőleg egy jó helyszínen a központban koncert. We believe that there will be seed planted that day in people's hearts. Hiszünk abban, hogy maguk el lesznek ültetve emberek szívében. And we believe that there will be people there that will be curious and wanting to know more. És hiszünk abban, hogy lesznek emberek, akik kíváncsiak lesznek. So what can we do on that day? Mit tudunk aznap How can we help people to connect and then know how they can take the next steps afterwards to know more about Jesus? Hogyan tudják a következő lépést megtenni, hogy Jézust megismerjék? So this is how we've often do things. I want to explain a process that we've often done. És szeretnék egy folyamatot leírni, amit mi gyakran teszünk. We ask the church or a group of churches to form a team. Azt kérjük a gyülekezettől, hogy egy csapatot hozzanak össze, who would be praying together before the concert happens. Akik már a koncert előtt imádkoznak. Praying for the concert, for the permissions that you're waiting for. Imádkoznak a koncertért, az engedélyre, amire várunk. Praying for the people that might be at that concert. Imádkoznak emberekért, akik ott lesznek a koncerten. And preparing together for that. Együtt készülnek erre. And then on the day that team is there with the band. És aznap ez a csapat ott van a zenekarral. We meet together before the concert. Találkozunk a koncert előtt. We pray. Imádkozunk. We go out into the city to remind people the show's happening. Hopefully the promotion's already been good, but we're going out and reminding people, come to the show's happening today. És még hívunk a városban embereket a koncertre, hogy ez ma lesz, gyertek. Then when the concert happens, we share the gospel message. És amikor lesz a koncert, megosztjuk az evangéliumot. As soon as it's finished, we go into the crowd to talk to people. És amikor vég lesz a koncertnek, bemegyünk a tömegbe, beszélünk emberekkel. This is the biggest opportunity. És ez a legnagyobb lehetőség. Because people have heard a message. Mert emberek hallottak egy üzenetet. Many of them have thought about Jesus and who Jesus is for the first time. És talán sokan életükben először gondolkodnak Jézusról. They've really come to understand better why Jesus died, all that stuff. És lehet, hogy jobban megértették, hogy miért is halt meg Jézus. And they're ready to talk about it. És készen állnak, hogy beszélnek erről. So we go to them and say, hey, what did you think about the message? Oda megyünk és megkérdezzük, hogy mit gondolsz az üzenetről. Do you want to know more? Többet szeretnél tudni róla? Do you want me to pray for you? Szeretnéd, hogy imádkozzak érted? We find that majority of the times the people that are there, they want to talk more and they're happy to be prayed for and they want to hear more. És azt találjuk, hogy emberek nagyon sokszor készek és kíváncsiak többre. So this team that's prepared goes with the band to talk to people. És ez a csapat, akik már felettek készítve, oda mennek és beszélnek ők is emberekkel. Engaging one-on-one in relationships, in conversations. És szemtől szembe beszélnek emberekkel. And then we like to invite people to something next. És aztán szeretünk meghívni embereket, hogy mi legyen a következő lépés. Often we call it a meet the band party. És aztán általában úgy hívjuk, hogy találkozó zenekarra a party. We say, come to this place tomorrow and we'll all be here and you'll meet the band and we'll spend more time together. Gyertek el, holnap itt leszünk, a zenekarral lógunk többet. And we'll have invitations for that. We'll give out those invitations. És lesz erre meghívó. And then often we're able to grab, especially if those one-on-one relationships have gone well, you'll be able to bring those people that were interested to that meeting. És hogyha jól mentek a szemtől szembe beszélgetések, akkor azt az embert meg tudod majd hívni, hogy eljöjjön. And then a cool thing to do is in that meeting the next day to introduce people to something that will continue to happen in the weeks to come. És akkor viszont már meg tudjuk hívni az embereket valamire, ami folyamatos lesz a következő hetekben. So we're saying, hey, if you understand this message, you want to know more, you can come back here every week. We're going to be meeting in this place and we're going to be talking more about this message. És mondhatjuk nekik azt, hogy ha kíváncsi vagy többre, gyere minden héten, itt találkozunk, beszélünk az üzenetről többet. And that's how we start one of these Bible studies. És így kezdünk el egy bibliaórát. Now, when you think Bible study, és amikor a bibliaórára gondolsz, there's different ways of doing Bible studies, right? Különböző módokon lehet bibliaórát tartani. Different churches do it in different ways. Különböző gyülék különböző módokon. So I don't know your church context well. I don't know how you guys do Bible studies. Nem tudom, hogy itt ez hogy történik. But here we're needing to think about these are people who have possibly never read the Bible before and never been to a meeting like that. De gondolnunk kell arra, hogy ezek az emberek lehet, hogy soha nem olvastak Bibliát és soha nem voltak gyüliben. So how do we do a Bible study that is welcoming
welcoming to those people. Hogyan csinálunk egy bibliaórát, ami ilyen köszöntő, üdvözlő a számukra, jó hangulatú? So one thing that we've worked on is we've put some material together. Az egyik dolog, amin dolgozunk, ahogyan összeraktunk anyagokat, Called Is There More? az a, hogy is there more, van-e It's like több? the concept, is there more to life than this? Az a koncept, hogy van több az életben, mint ez. It's asking the big questions. Is there something more to life? A élet nagy kérdése, hogy van több az életben, mint amit most látok. Van egy cél az életünkben? And so we will connect that in the show. We'll talk about it. Hey, come to our Is There More meeting tomorrow. You can find out, is there more to life than this? És a koncerten már meghívhatjuk őket, hogy holnap gyertek el, és beszélünk, hogy van-e több az életben. And what we're trying to generate through these meetings is a sense of community. És a célja ezeknek a találkozóknak, hogy legyen egyfajta közösség. And a contact with the Word of God, often for the first time. És valamilyen kapcsolat az Isten igéjével, gyakran számukra először. So we're looking at making sure that we're really doing this for that non-Christian audience. Úgyhogy tudnunk kell azt, hogy ez egy nem keresztény közeg. So we're careful to not let it become another Christian meeting. És figyelnünk kell arra, hogy ez ne egy másik keresztény találkozó legyen. In fact, with our Bible study with the band in Brazil, és sőt, a zenekarunkkal Brazíliában, many Christians from other churches started to hear about this Bible study we had with the band. Gyülikből, más gyülekezetekből, akik hallottak erről, elkezdtek érdeklődni. And they all wanted to come. És szerettek volna jönni. But we had to start saying, please don't come. És azt kell mondanunk, hogy ne gyárták. Because otherwise all the Christians would come to our Bible study. Mert aztán jön az összes keresztény. And it would become another Christian meeting, another youth meeting. És aztán egy másik ifi találkozó lesz. And if the majority in your group are Christians, és ha a csapat nagy része keresztény, when you try to have a conversation about Jesus and about the Bible, amikor próbálsz Jézusról és a Bibliáról beszélni, the Christians know all the answers. akkor a keresztények tudják a válaszokat. And they end up talking most of the time. És aztán leginkább ők beszélnek and majd. the non-believer feels like an outsider who doesn't know the answers. Yeah? És aztán a nem keresztény pedig egy külsősként érzi majd magát, aki nem tudja a jó válaszokat. So our goal here is to make the meetings about the non-believer, about the person who's there for the first time. Úgyhogy ez a találkozó, ez azok számára van, akik először vannak ilyen helyen. Of course, it always helps to connect it with an evangelistic event like the No Longer Music concert. És tök jó összekapcsolni más eseményekkel, mint a No Longer Music koncerttel. And then we try to think a lot about location. És ahogyan gondolkozunk a helyszínről, hol legyen. And environment. How can we make it in a place where people will feel welcome? Milyen helyen legyen, milyen közegben az emberek jól érzik magukat. Now that's different in every place. Ez minden helyen más. For the band in Brazil, Brazíliában a zenekar számára, going to their rehearsal space. Ez azt jelentett, hogy a próbaterembe lejártak. And then it meant going to that bar nearby where all their friends would meet. Aztán pedig elmentek a bárba, ahol az összes haverukkal lógtak. With the No Longer Music concert, a No Longer Music-kel often we do it in a place near where the concert was. Gyakran egy olyan helyen találkozunk, ami közel esik a koncert helyszínhez. In a place that's public and easy access to people. Ami nyílt, publikus és könnyen megközelíthető. It's helpful if it's somewhere that people already know. Egy olyan helyszínt már alapból ismernek. And they feel like it's a kind of place that it's easy to go to. Amire azt érzik, hogy oda könnyű elmenni. And also easy to leave. És könnyű elmenni. Why do I say that? Ezt miért mondtam? Because if I go to a meeting where I feel like when I come in, I'm in this formal thing, and if I leave, people will be thinking like, why is he leaving? Mert emberek úgy gondolkodnak, hogy elmegyek egy ilyen formális találkozóra és elmegyek, akkor mindenki ki fog nézni, hogy elmegyek. That's difficult for new people. És ezért ez nehéz új embereknek. But if it's in an environment like a cafe, for example, de hogyha ez egy kávézó például, they feel like they can just kind of turn up, és úgy érzik, hogy hát and benéznek, listen and check it out and see what it's like. Benézik, hogy ez így milyen. And if they don't like it, they feel freedom, they can just leave. Ha nem tetszik, felállnak és elmennek. And creating that kind of environment is helpful for people to feel like, okay, I can come to this. It's ez like, a fajta közeg, ez segít az embereknek. I'm not really committing yet. I'm just checking it out. Nem szállom oda magam, csak lecsekkolom. And that's helpful for people. És ez segít az embereknek. So just an example of that. We did this in Minsk. Például Minskben ezt csináltuk. In Belarus. Fehéroroszországban. And so they organized a session of these Bible studies. Szerveztek egy ilyen bibliaóra sorozatot. And they came up with some interesting artwork to promote it around the city. És egy ilyen érdekes grafikával előjöttek, hogy ezt reklámozzák. So this was them promoting their event, their Bible study. Ezzel promotálták a bibliaórát. And then they've identified a cafe downtown where they could meet.
És aztán megbeszéltek egy bárt a városban, ahol találkoztak. And they welcomed people into, they managed to get the place so it was theirs for that evening. Úgy szervezték, hogy a hely csak az övék legyen az este folyamán. And they would have people come and sit around the tables. Jöttek emberek, körbeülték az asztalt. And have discussions around the Bible passage. És egy Biblia részről beszélgettek. They would invite sometimes a well-known artist from the city, or they would invite a YouTuber to come and share something. Vagy meghívtak egy ismert előadót, vagy egy YouTubert, hogy beszéljen valamiről. It's just different ways of people finding common ground and connecting and going, yeah, that's something I could go to. That's something I know about. És ezek módok, amik segít embereknek, hogy eljöjjenek. But then it's always leading to a Bible passage. De aztán ez elvezet egy Biblia részhez And minket. then having an open discussion around that Bible passage. És erről egy nyílt beszélgetést folytatunk. So the material that we have is on a website. Úgyhogy az az anyag, ami már van nekünk, az egy That I showed at weboldalon the van. beginning, I'll put it on again so you guys can look at it yourselves. Fönn lesz majd később. On the website, it has the material that a participant can use. Ott vannak anyagok, amit tudnak használni résztvevők. So I can go to a meeting Elmehetek egy találkozóra, with non-believers, nem hívőkkel, and I can say, hey, open up this link. hogy mondtam nekik, hogy nyisd meg ezt a On your linket a telefonatokon. And they can open it up, and it will have the Bible passage there. Megnyitják, ott van a Biblia rész. With no chapters or verses. Nincsenek részek, meg It's just the fejezetek. text that they can read. Egy szöveg, amit elolvasnak. And then it will have a few questions to help us get into a discussion. És aztán van néhány kérdésük, ami elindítja a But beszélgetést. it's in a language and in a style that they can connect with. De egy olyan stílusban és nyelven van, amihez And then tudnak we're seeking to kapcsolódni. have an open conversation around the Bible passage. És egy nyitott beszélgetést keresünk a Biblia részről. So there's a couple of books that I think are helpful to read that will help you prepare to lead good Bible studies. Van néhány könyv, ami szerintem segít, hogy egy ilyen bibliórát vezessünk. And you may already know these, and you may know other books that are good as well, but these are some suggestions. Lehet, hogy ismertek másokat, pár példa. When we do Bible studies with non-believers, Amikor nem hívőkkel csinálunk bibliaórát, often difficult questions come up. gyakran nehéz kérdések jönnek fel. They're coming from that secular relativistic mindset. Egy világi gondolkodásból jönnek. So it's good if we can read up and have some good ideas of how to engage in conversation with some of those questions. Úgyhogy jó, ha már felkészülve vagyunk, hogy hogyan tudjunk jól vezetni a beszélgetést. The book Reason for God by Timothy Keller is in many languages, and it may be in Hungarian. You'd have to check that out. A könyv, Tim Keller könyve, Ok Istenért? Van magyarul? Is it in Hungarian? Do you know of it? I'm not sure, maybe. You're not sure? We can check it afterwards. You think it is? Yeah? Good. So maybe check it out afterwards, and if so, we could send it around to people. But that's a really helpful book to think about those difficult questions. De ez egy nagyon jó könyv, ami segít válaszolni nehéz kérdésekre. The second one isn't in Hungarian, so you may have to find a Hungarian version, but it's just a book that helps think about how to prepare good Bible studies. A másik pedig arról segít, hogy hogyan készül bibliaórákra. How do we lead a Bible study with non-Christians? Hogyan vezetünk bibliaórát nem hívőkkel? We follow 3 rules. 3 szabályt We want követünk. to have an open conversation. Szeretnénk egy nyitott So beszélgetést. it's not like this, Nem olyan, mint most. where I'm talking Én beszélek, and you're listening. ti meg hallgattok. It's a conversation. Ez egy Okay, beszélgetés. so I don't want to turn up at a Bible study with non-Christians Én nem szeretnék bibliórát tartani nem and sit down and hívőknek. go, okay, everybody listen. Leülni, hogy mindenki This is hallgasson what most. the Bible says. Ezt mondja a Biblia. Da, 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 da. And you must do this and you must do that. Ezt meg ezt kell tenned. They're going to go, I don't care what the Bible says, and I'm not going to do what you tell me to do. I'm leaving, you know? Azt mondják, hogy nem érdekel, mit mondasz, én most léptem. But if I can sit with them and say, guys, let's have a look at this together. De hogyha leülünk, és azt mondom, hogy srácok, And nézzük I meg want to know együtt. what you think about it. És kíváncsiak, hogy ti mire gondoltok. Hey, remember, we're in a culture where that's the best thing, right? És emlékeztek What egy do you kultúrára, think? amikor ez a legfontosabb, te mit gondolsz? What's your opinion Mi about a te this? véleményed erről? So let's read the passage together, Olvassuk együtt a részt, and then I want to hear what you believe. és szeretnénk hallani, hogy mire Do you gondolsz. agree with this? Egyet értesz? Do you disagree? Why? Nem értesz egyet? Miért? What speaks to you through this? Mi szól hozzád ezen Let's keresztül? talk about this together. Beszéljünk erről együtt. And that can go to many different places, you know, many different topics and themes És come ez out of that. nagyon messzire el tud menni. Yeah. So, but how do we then keep some order to it? És hogyan tartjuk meg a hallgatóságot? We encourage people to think about the facts in the text before their own theories. Okay? Arra bátorítjuk az embereket, hogy először a tényekre fókuszálnak a saját
teóriájuk helyett. So people can go off in their own ideas and say, oh, I think this, I think New Age is important, and I like to meditate, and they can talk about those things. És emberek beszélhetnek az ötleteikről, hogy milyen fontos meditálni, és az összes New Age-es dolog. And I can say, that's great, that's cool. Mondtam, hogy ez tök jó. But what does this passage say? De mit mond ez a rész? What does this story say? Mit mond a sztori? Let's go back to the text. Menjünk vissza a szöveghez. And identify what it actually says. És vegyük észre, hogy mit mond. So I'm making the Bible passage the anchor that brings us back to a Hogy center. legyen a horgony a Biblia rész. And then you come up with that question, yeah, okay, so the passage is at the center, everybody's reading the passage, but you can interpret that in different ways. De aztán feljön a kérdés, hogy oké, ez van a szövegben, de ezt mennyi különféle módon tudjuk értelmezni. So a member in the group might say, I think that this passage means this. Valaki lehet, hogy azt mondja, hogy ez szerintem ezt jelenti. And another person can say, I think it means that. Másik ember szerintem pedig ezt jelenti. Well, then comes in the second principle that we follow. És aztán a második érték, amit szeretnénk követni. Okay, that's fine. You have these different ideas, but what do you think the author who wrote this actually was trying to say? De aztán megkérdezhetjük, hogy te mit gondolsz, mit mond az író. And that's when we can bring in some of that Bible context that they may not know, but that we know because we've studied, and we can say, well, you know, the context is like this and that, so what do you think the author meant in that context? És ekkor hozhatjuk be a kontextust, amit mi tudunk a Bibliából, hogy valószínűleg így íródott. And finally, how can we make it so that it's not just information we're giving people? És végül hogyan tudjuk úgy csinálni, hogy ne csak információ az emberek számára. It needs to become something real and that applies in their lives. Valami valósnak kell lenniük, amit alkalmaznak. Something that means they have to make a decision or change something in their own lives based on what they've seen in that passage. Valami, amit lehet, hogy meg kell bennük változnia az igaz hatására. So the third principle, that to truly understand it, I must look at how does that apply in my life. A harmadik alapérték, hogy megérteni, hogy ez az én életemben hogyan alkalmazható. So what we're seeking to develop here is a conversation with non-believers around the Word of God. Hogy segítsünk megérteni nem hívőknek az Isten igéjét. Where they can discover for themselves the truth of the Bible. Amikor saját maguk számára felismerhetik az igazságát. It is so much more powerful when they realize and discover truth in the Bible rather than just hearing it being told by somebody. És ez sokkal erőteljesebb, amikor ők maguk veszik észre az igazságot, mint amikor mi mondjuk nekik. When they can experience God for themselves. Amikor maguk számára tapasztalják meg Istent. When they can realize God speaking to them as they read the Bible. Amikor felismerik, hogy Isten hozzájuk szól, amikor a Bibliát olvassák. And they can finally come to a full understanding of what it means to give their lives to Jesus and follow Jesus. Akkor megértik, hogy mit jelent az életüket Jézusnak adni és őt követni. And we don't have time to go into depth into this, but I'm just giving you some ideas and some concepts of how to run a Bible study with non-believers. És nincs sok időnk belemenni, csak szeretnék egy koncepciót adni, hogy mit jelent nem hívők számára a Bibliát tartani. The last point in this is the importance of the relationships. Az utolsó pont a személyes kapcsolatoknak a fontossága. These meetings that we might be able to have after a concert. Egy ilyen találkozók, amik lehetnek koncert után. Would be about building relationships. Ami kapcsolatépítésről szólna. Spending time together. Egy időt együtt töltésről. Drinking a coffee together. Kávét meginni együtt, bármi. But just making people feel welcome. Hogy emberek érezzék, hogy szeretve vannak, the whole thing of having fogadva. a conversation around the Bible passage. És az egész, amiről szól, hogy megnézzünk egy Biblia részt. Means helping people feel like they're an important part of that group and that conversation. Hogyan érezhetik azt, hogy az emberek hogyan érezhetik, hogy ők egy fontos részei ennek? Even though they're not Bible experts and they may have never read it, but they feel like they're an important part of that. Annak ellenére nem Biblia tudósok és talán soha nem olvasták, hogyan érezzék, hogy fontosak. And that as we're doing that, we're already wanting to take care of those people and care not only about the Bible passage, but what's going on in their lives. De hogy itt számít az, hogy mi folyik az ő életükben. So I remember when we were doing the Bible study with the band in Brazil. Emlékszem, amikor a brazil zenekarral voltak a Bibliórák. Often as we were walking to the bar where we were going to do the Bible study together. Gyakran, amikor besétáltunk már a bárba. The guys would be asking me questions. A srácok már kérdeztek kérdéseket. Like, what do you know, I'm dating this girl. What do you think about that? I don't know if it's a good thing or not. Randizok ezzel a lányjal, mit gondolsz erről? Nem tudom eldönteni, hogy ez most jó vagy nem. Sometimes it was more wild. It was like, you know, I've always smoked dope, like marijuana, and I really like it.
Voltak elég elvetemült kérdések, hogy tudod, mindig szívok, What do mindig you think füvezek. about that? They'd be asking me, what do you think about that? És hogy mit gondolsz a füvezésről? Sometimes it makes me feel kind of paranoid. És ez eléggé paranoidá tesz néha. So I'm just trying to figure out if it's good or bad to smoke. Próbálok erről gondolkodni, ez most jó vagy rossz, hogy So szívok. we'd have these really interesting conversations about it. Úgyhogy lehetnek elég érdekes But beszélgetések it's giving erről. people the chance to just have that conversation, És jó megadni az esélyt embereknek, hogy legyen tér erre a in the beszélgetésre. environment of community, relationships, and Bible study. Ez a környezet kapcsolatra, bibliaórára. And I found that often when people have a period of time where they're understanding that more clearly, És azt látom, hogy embereknek időre van szüksége, hogy tisztában megértsék. they themselves come to understand the importance of being part of the bigger body of Christ. Hogy megértsék, hogy mit jelent így a Krisztus testének részesének lenni. Of the importance of being part of that beautiful thing we talked about, the church of Jesus. Mit jelent a gyönyörű dolognak részesének lenni, amit Krisztus gyülekeznek hív. Where people from all ages and all social backgrounds and all cultures come together. Amikor minden korosztályból és nemzetből jönnek emberek. And that's what they need to come to an understanding of eventually. Ezt kell megérteniük. I remember when we were running the community house in Brazil. Emlékszem, amikor ezt a közösségi házat csináltuk One Brazíliában. guy was living with us, Volt velünk egy srác, and he wasn't a Christian. nem volt keresztény. He went to our Bible studies, Eljött a bibliaóránkra, but he hadn't really made a commitment yet to de Jesus. nem igazán szánta oda magát. Every Sunday we would all get up and go to church, Minden vasárnap felkeltünk, elmentünk gyülibe, and he and some of the others in the church in the house who weren't Christians didn't go. és ő meg néhányan, akik még nem voltak keresztények a házban, nem jöttek el. But one Sunday when we got up, De egy vasárnap, amikor he felkeltünk, was walking out with his skateboard in his hand. jött a deszkájával a kezében. We're like, "Where are you going?" Kérdezik, hová mész? It's like, "I'm going to church." Mindegy gyülibe. Like, "You coming with us?" Jössz velünk? It's like, "No, I'm going to my church." Nem, az enyémbe megyek. We're like, "Where's your church?" Hol van a te gyülid? He goes, "I go to a church just down the road here. Itt járok egy gyülibe a sarkon. It's an Assemblies of God." Assemblies of God. Ez egyfajta közösség. It's a traditional Pentecostal church. Egy tradicionális He goes, pünkösdi "That's közösség. where I felt like God told me to go, Azt érzem, hogy Isten szólt, hogy oda menjek, and I'm going to go to that church." és eljárok abba a gyülibe. How long have you been going to that church? Mióta jársz oda? About a month and a half now I've been going to that church. Másfél hónap járok oda. He didn't tell us. Nem mondta el He nekünk. didn't even tell us that he was going to a church. Nem mondta, hogy egyáltalán jár gyülekezetbe. And he's this guy from like completely, different youth culture scene, Elég különböző ifi kultúra a háttérből jön. going to a traditional church. Egy tradicionális gyülekezetbe jár. Because by his own accord he decided that's what he needed to do. Azért, mert eldöntötte, hogy neki erre van szüksége. And that's what I love seeing God do in people's És lives. szeretem ezt látni, amikor Isten ezt végzi emberek életében. So I guess what I'd like to suggest És én azt szeretném javasolni, is that we just pray together about how can God use best the opportunities we have this year. hogy Isten hogyan tudja legjobban használni ez a lehetőséget, amik itt állnak I előttünk. hope that some of what I shared here is applicable to different situations that you may be working in. Bízom abban, hogy Isten valamilyen módon szólt hozzátok, hogy ezeket alkalmazzátok. Maybe it applies to different areas in which the church is doing here, or maybe I don't know if there are other churches represented here, but things that God is doing in your life. Hogy akár itt a gyülekezetben, vagy ha más gyűliből jöttetek, amit Isten az életedben végez. But also that we would think about, okay, this opportunity of the No Longer Music concert, is there something that we can do together for that? De például a No Longer Music koncert, hogy ezt tudjuk együtt végezni. And maybe there are people here that want to help with that. És lehet, hogy vannak itt emberek, akik szeretnek ebben segíteni. Maybe there are people here that want to start a Bible study after the concert to invite people to. Lehet, hogy valaki szeretne egy Bibliát elkezdeni a koncert után. So let me open for questions before we pray. Hadd legyen hely most megint Does kérdéseknek. anybody have questions or Bárkinek comments, vannak kérdései suggestions? vagy kommentjei? Yeah. Azzal egyszerűen mit kezdesz, amikor olyan fiatal van a csapatban, kicsit barátokkal nem akarnak térni. How do you handle a situation when there is someone in the team who would like to be your friend but doesn't want to get saved? Good question. Sometimes it takes people time. Ez valamikor az embereknek idő kell. And I like to allow for that time to happen. És szeretek időt engedni So ennek.
I've seen guys who respond quickly to the gospel, like some of the stories I told. Láttam embereket, akik gyorsan reagáltak az üzenetre, But there mint have been meséltem. other guys who have been involved in things we were doing, but not made a commitment to Jesus for a period of 2-3 years. De mások, akár 2-3 éven keresztül nem hoztak döntést Jézus mellett. Like when I first asked the group in the Bible study who wants to get baptized, Amikor először megkérdeztem a Bibliaórán, hogy ki akar bemerítkezni. there was one guy who I thought really would want to, and he didn't. Volt valaki, akire azt gondoltam, hogy ő biztosan, és nem. So I asked him afterwards. I was like, "Don't you want to be baptized? Don't you want to follow Jesus?" Megkérdeztem, hogy nem akartál bemerítkezni és Jézust követni. And he said, "Yeah, but I'm thinking about it. I need to think more." Azt mondta, hogy igen, de szeretnék többet gondolkodni róla. But he really meant this. És komolyan He gondolta. really wanted to think more deeply about it. De tényleg mélyebben akart erről So he gondolkodni. asked for some books. He wanted to read more books about it to understand. Kért több könyvet, többet szeretett volna So olvasni we erről. lent him some books about basic Christianity, about who Jesus was. Úgyhogy adtunk a kereszténység alapjairól, arról, hogy ki Jézus könyveket neki. 2 years later, 2 évvel he később came back and said, "Now I want to be baptized." visszajött, és azt mondta, hogy most akarok He bemerítkezni. needed the time where he was processing that with God. Szükség volt időre, hogy mindezt feldolgozza. Now there are other cases where we give that time Vannak más események, amikor adunk rá időt, and it never comes to a decision. és soha nem jön vissza. And we had guys living in the community house Voltak, akik ott éltek a közösségi házban. who were there for a while and never really made a decision to Egy follow darabig ott Jesus. voltak, és soha nem hoztak egy döntést. And sometimes there comes a time when that person's going to move on. És van egy idő, amikor tovább kell lépni. Most of the time it comes from them, És ez legtöbbször tőlük jön. where they say, "You know, I think I'm going to go do something else now." Amikor azt mondja, hogy tudod, inkább mégis máshova mennék. But sometimes you need to know as well when you need to stop investing all your time in somebody if they're not ready, if they don't want it. De van egy pont, amikor lehet, hogy neked kell tudnod azt, hogy mikor kell valakinél így abba hagyni, hogy időt investálj bele. Did I answer your question? Did I answer? Megválasztod a kérdésedet? Igen, de még az a kérdésem, amikor azt hiszem, hogy már többet több időt investálni, akkor ez ugyanolyan tudtára. Nem már tudjunk meg. Yeah, but when I come to the conclusion that I cannot invest more time, what is a wise way to communicate it? I think I would ask, I'd have a direct conversation with the person and say, Egy direkt, személyes beszélgetést kezdeményeznék vele. and say, you know, hey, we've been talking about this stuff for a while now together. Mondom, hogy tudod, erről elég régóta beszélgetünk. Do you ever think this is going to lead somewhere? What do you want with your life? You know. És megkérdezem, mit akarsz az életeddel, hogy mi gondolsz, hová, merre tartasz? And if they're able to say clearly there, look, I'm just not interested. I like you, but I'm not interested. És hogyha akkor azt mondják, hogy jó fej vagy, de nem érdekel, then that's fine. I can continue being their friend, but I know that I'm not going to be investing all my time trying to help that person grow because they've told me they don't want it. És az oké, lehetek még így a barátja, de viszont abba hagyom azt, hogy nagyon sok időt investálok bele. I think Jesus did this in different moments. Azt hiszem, hogy Jézus is He valahogy gave különböző people the pillanatokban opportunity to walk away. kezdte. Megadta az esélyt, hogy emberek You elmenjenek. remember once he even asks the disciples, would you guys like to go too? Megkérdezte tanítványokat, hogy ti is elhagytok engem? And they said, no, there's nowhere else where we find words of truth. Nem, sehol máshol nem telek az igazság So szavait. you know when somebody wants it and when they don't. Úgyhogy tudja, látni fogod, hogy mikor van az, hogy valaki már valaki akarja, de valaki ott van, de nem akarja. Yeah. Any other comments, questions? Yes. From somewhere, from someone in these occasions, you know, when somebody is just coming back to you with own opinion and negative stuff and just totally against you, because frankly, I'm really afraid of such situations. Yeah. Mi történik akkor, az volt a kérdés, amikor valaki nagyon negatívan válaszol, amikor valaki egy nagyon erős ellenvéleményt fogalmaz meg? In every situation, whether it's a concert or street evangelism or anything we do, there's always going to be, with the stories of people, positive things of people responding, there are always a whole another group of people who have rejected it. Minden egyes alkalomra, amiről most itt beszéltem, mindig is voltak nem csak pozitív vélemények, hanem negatív vélemények is. So when you're doing this kind of work, you're going to get used to people walking out when you're trying to share a message, just leaving or heckling, saying, shut up, you know, it's normal.
Ilyen munkát végzel, mindig is lesz valaki zuglódik, és azt kívánja, hogy fogd be. Or coming up afterwards and challenging, hey, you're wrong in what you're saying. You know? Vagy a végén oda jön és hoz valamilyen nagy kemény kihívást. I think that's why it's so important. And in the mission, we talk about 5 values. Misszióról 5 értékről beszéltünk. And our number 1 value is seek God. Az első érték az, hogy keresd Istent. Life of prayer. Imádkozz. We believe we can't do any of this unless we have that clear. Hiszünk abban, hogy Isten ezt meg tudja tenni. Because when you walk into those situations, you have to know clearly who you are in Jesus. Azért, mert amikor egy ilyen helyzetben leszel, tisztán kell tudnod, hogy te ki vagy And Jézusban. you're doing it because He's called you to, and not because you hope to have human success. Amit teszel, azt azért teszed, mert rá vagy hívva. So then when you get those reactions, you're able to take that and say, give it to Jesus and say, I'm doing this because you called me to. És amikor egy ilyen választ kapsz, akkor azt jó Jézushoz vinni, és elmondani, hogy ezt azért teszem, mert erre hívtál engem. Yeah. Like one of the times when we were doing that cafe in London. Egy másik helyzetben, a kávézóban Londonban. During one of the first events, somebody came. Az egyik első rendezvényen. And he walked out. Kiment valaki. He was the same age as me. He wasn't one of the younger guys. He was maybe in his like late 20s or early 30s. 20-as évei végén, 30-as évei elején járt. And I met him on the street the next day. Másnap találkoztunk az utcán. And he walked up to me. Oda jött hozzám. And he said, "What you're doing is ridiculous." Azt mondta, amit csinálsz, az nevetséges. You're trying to trick people. Embereket rá akarsz venni valamire. You're giving them that place and giving them food and drink and telling them that you want to look after them, and you're just trying to preach at them. És hogy embereket oda hívsz, elteted, itatod őket, de közben igazából csak le akarod tolni a torkon az üzenetedet. And he was very negative and cynical. És nagyon cinikus és negatív volt. And he was mocking what we were doing. És csúfolódott arról, amit csináltunk. And it was really heavy on me. It was like I felt really like, it just made me feel really down. És ez nagyon kemény volt, nagyon rám nehezedett. And I was like, okay, well, thank you for your feedback. Köszi a visszajelzésen. And I walked home. Hazamentem. And walking home, I was just feeling like, what am I doing? You know, why am I doing this? Like, it's not going to work. You know? És hogy hazamentem, azon gondolkodtam, ezt miért csinálom ezt az egészet. But as I was walking, I just felt like God started to speak to me. De hazafele mentem, éreztem, hogy Isten szólt hozzám. And I realized that a lot of the things the guy said, that it didn't sound like something that would come from him. De felismertem, hogy nagyon sok mindent mondott, az valami, amit nem tőle It jött sounded volna. like the kind of thing that the enemy would say to get me down, you know? Amit nem ő mondott volna, hogy lehúzzon And I was engem. reminded of the spiritual battle we're in when we do those kind of things. Bocs, az ellenség mondott volna, hogy lehúzzon engem, And és so emlékezzünk a lelki harc, amiben benne I vagyunk. just gave it to Jesus and I said, Jesus, I can't do this unless you're with me. És oda visztem Jézushoz, hogy én hiszem benne, hogy velem I vagy. think that's what we need. If we're going to step out in boldness, És hogyha kilépünk bátran, it has to be based on a faith of time I've spent with Jesus. az azon kell alapulnia, amit az időn kell alapulni, hogy Jézussal So I can töltünk. find the strength to go out. Hogy meglegyen az erőnk kimenni. Did I answer the question? Okay, cool. Okay, good. Anybody else? Okay, so what I'd like to do, I don't know if we were able to, do we have the paper where they can sign their emails and things? Igen, amit szeretném most tenni, hogy körbeadunk egy lapot, It's over there, is it? Yeah. Oh, it's there. Okay, great. Yeah, we could pass that round. hogy körbeadjuk. And I'd love it if you would like to stay in touch or hear more, receive news, put your email down. És ha szeretnétek híreket kapni a szolgálatunkról, akkor írjatok le az e-mail címeteket. But I'd also like to pray together here just about the concert and about whether there are things that we can do together here. De szeretném, hogyha egy imádkoznánk együtt a koncertért, és amit így majd el tudunk végezni. And if there's anything, Tamas, you would like to say, or Yanni, in relation to that, but anything you'd like to, it's up to you. Annyit csak, hogy a lapon 2 rubrika van, az egyik a hírlevéllel kapcsolatban, hogy szeretnétek erről a szolgáltat többet hallani. Másik pedig, hogyha szeretnétek részt venni esetleg nyáron, ugye amiről beszélünk koncert munkájában, akkor x-elitek be, és akkor meg fogunk keresni majd ezzel titeket később. If you guys want to be involved and help out, they know what they can do. They can talk to you, or if they want to help out that day. I was describing there is a mark on the sheet. Great, excellent, cool. Yeah, so like I said, one of the ideas, options there for signing up on the sheet is being part of a team that could do some follow-up work after the concert. Az egyik opció, hogy részt vettek ebben utó munkában a koncert után. And I'm in touch with Tamas, and we want to help as much as we can
with that part of the follow-up. És a Luke velem van kapcsolatban, úgyhogy szeretnénk segíteni minél többet nektek. Whether it be with ideas or resources or people. Talán ötletekről, vagy több forrásról, ami segíthet nektek. We have people that can come before the NLM concert to help out with anything if you need. Vannak srácok, akik szívesen eljönnek a koncert előtt már és segítenek nektek. Yeah, so we want to be praying that God would use that day powerfully and it would have long-term effects. És imádkozunk, hogy Isten ezt használja erőteljesen, és lessenek hosszú távú gyümölcsei. Also, just one thing that's good to understand about when we do this kind of thing. És egy nagyon jó dolog, amiért ezt tesszük, is that a lot of it is about sowing seed. Ez nagy részben arról szól, hogy elvetünk magokat. And knowing that people come to Jesus at different times in different ways. És tudni azt, hogy emberek különféle időben, különféle módokon jönnek ő So hozzá. sometimes when we preach the gospel clearly, publicly like that, És gyakran, amikor nyilvánosan hirdetjük az sometimes evangéliumot, people respond immediately and they want to come to a meeting the next day, valamikor emberek azonnal reagálnak, és másnap jönnek a találkozóra, but many others won't respond immediately. de gyakran mások nem reagálnak. But that doesn't mean that it's without fruit. Ez nem jelenti azt, hogy nem volt gyümölcs. So if we go into it with that expectation like, okay, for it to be successful, we have to see 50 people at the meeting the next day. És ha egy ilyen elvárásra megyünk bele, hogy a következő nap 50 embernek ott kell lennie, we're missing a whole part of what God does through those actions. nagyon sok mindent kihagyunk, hogy Isten hogy is munkálkodik. Very often he's starting something in somebody's heart. Nagyon sokszor, amit elkezd valaki szívében, And we don't know how long it takes before that starts to bring fruit in that person's life. de nem tudjuk, hogy mennyi idő van még ez a gyümölcs, ez így kikál. We've been doing a No Longer Music concert in Poland. Well, not me personally, but the team has been doing those concerts for over 30 years in Poland. 30. Okay. Yeah. Szóval Lengyelországban a No Longer Music már 30 éve csinál koncerteket. Because David Pierce went with No Longer Music to Poland in 89, the first time. Először 89-ben volt egy koncert. And so they've been doing concerts there every year for many years. És éveken keresztül minél évben van ott koncert. And we see this amazing thing happen. És látjuk ezt megtörténni. When we tour around Poland today, hogy ma, amikor koncert turnézunk Lengyelországban, very regularly we have people come up to us. Nagyon gyakran jönnek oda emberek. And say, I saw the concert 20 years ago. Azt mondják, hogy láttam a koncertet 20 évvel ezelőtt. I understood who Jesus was. Megértettem, hogy ki az Jézus. I didn't get it right then. Akkor nem értettem meg. But something happened that day. De aznap valami történt. And 10 years later, I came to Jesus. És 20 évvel később Jézushoz jöttem. And today I'm a pastor or worship leader. We've met so many like that. Vagy pásztor vagyok, vagy dicsőítésvezető, és csomó ilyet láttunk. Even we were at a conference a couple of months ago. Egy konferencián voltunk pár hónappal ezelőtt. And this girl walked up to us. És egy lány odajött hozzánk. And she's like, wow, you guys are here. Azt mondja, wow, itt vagytok. I haven't seen you for 3 years. Nem láttalak már 3 éve. She goes, I heard the gospel at that tent thing you have. Hallottam az evangéliumot annál a sátornál, ahol ott voltatok. The spherical mobile cafe thing. Az a kis mobil kávézó She dolognál. goes, I was there and I heard you talking about Jesus. Ott voltam, és hallottam, hogy beszéltél And I Jézusról. walked away. És I walked away. elsétáltam. Your wife prayed with me afterwards. De a feleséged imádkozott velem utána. But I found Jesus later. És később találtam And meg today Jézust. I'm a part of this church in this city. Ma a gyűlőnek a része vagyok ebben a And I've never városban. heard of you guys again. És nem hallottam rólatok And aztán. but it's so cool, I've met you here again. De milyen jó, hogy most itt So találkozunk. we see that happen so often. Hogy látjuk ezt gyakran And it megtörténni. helps us remember that we don't always know everything that's happening. És jó emlékezni, hogy nem tudunk mindent. So we have to go out and share the good news. De ki tudunk menni és megosztani az Do our evangéliumot. best at giving a good follow-up. A lehető legjobbat megtesszük, hogy kövessük But also őket. trust that it's in God's hands. De bízunk abba, hogy ez Isten And we kezében don't van. know all of what God is doing. És nem tudjuk, hogy mi az, amit ő And we végez. don't know how it's going to work and when people will respond and when people will respond later in years to come. És nem tudjuk azt, hogy emberek hogyan fognak később But reagálni. it's so important that we do this. Nagyon fontos, hogy ezt We tegyük, share the good news. hogy megosztjuk az evangéliumot. So can I just pray that God would lead us and show us what the next steps are? Imádkoztam azért, hogy Isten mutassa meg a következő lépést. Father, thank you so much for the privilege we have of knowing you. Atyán, köszönjük a kiváltságot, hogy ismerhetünk téged. Thank you for the privilege of being part of your kingdom Köszönjük a kiváltságot, hogy a királyságod részesei lehetünk. and seeing the power of the good news of the gospel. És hogy láthatjuk az evangéliumod erejének az erejét.
seen people find hope. Hogy láthatjuk, hogy emberek reményt találnak. Thank you so much for the hope you give us. Köszönjük a reményt, amit adtál nekünk. Thank you for my brothers and sisters here today. Köszönöm a testvéreimet itt. Thank you for the important things you're doing in their lives. Köszönjük azokat, amit végzel az életükben. And through them in the different ways that they serve you. És hogy bennük a különböző módokon, ahogyan használod őket. Thank you for this church. Köszönjük ezt a I gyülekezetet. pray that you would bless Golgotha Budapest. Imádkozunk, hogy áld meg Golgotha I pray that Budapestet. this church would continue to grow. Imádkozunk, hogy ez a gyülekezet hadd növekedhessen The tovább. word would continue to be preached faithfully here. Az ige az hadd lehessen hűségesen szólva. Thank you for their hearts for the city and for this country. Köszönjük a szívüket a városért és az országért. Thank you for their desire to see people meet you. Köszönjük a vágyukat, hogy emberek találkozhassanak For their veled. desire to communicate in a way people can understand today. A vágyukat, hogy emberek megértsenek téged. I pray, Father, that you would show us what we can do together Imádkozunk, mutasd meg, hogy mit tudunk együtt tenni for this city. a városért. Thank you for the opportunity for the concerts. Köszönjük a koncertnek a We lehetőségeit. pray that the permissions would be confirmed. Imádkozunk, hogy az engedélyek megjöhessenek That we'd be hamarosan. able to share the gospel in a loud and clear and very public way in Budapest this year. Hogy megoszthassuk az evangéliumot nagyon tiszta módon. We pray that many people would come to you. Imádkozunk, hogy sokan jöhessenek We hozzá. pray for a huge crowd and for great response. Imádkozunk sokakért, és hogy ők reagáljanak. And we pray that you'd show us how we can meet people in that time, on that day. És imádkozunk, hogy segíts mindenünknek, hogy mutasd meg, hogyan találkozunk I emberekkel pray for aznap. new relationships to start up that day. Imádkozunk új kapcsolatokért aznap. I pray for new believers to come and to want to know more. Imádkozunk új hívőkért, akik akarnak róla többet tudni. If it be your will that there'd be a cool group or Bible study in connection with the church here for people to come to. Hogy legyen ez a vágyuk, hogy találkozhassanak emberekkel, és többet tudjanak meg rólad. Just show us how to give good, easy next steps for people. Kérlek, mutasd meg, hogyan adjunk könnyű következő And I lépéseket. pray that we'd see our family grow in Budapest because of the preaching of your word. És kérünk, hogy ez egy családunk hadd növekedhessen a te igéd hirdetésén keresztül itt Budapesten. And I pray for more long-term things. I pray for missionaries going into this city and reaching the youth culture in this city. És imádkozunk több hosszú távú dologért, hogy hadd lehessenek misszionáriusok, akik kimennek és szólnak a városban. And we want to say today, Lord, here am I, send me, here we are. És itt vagyunk ma, és kérünk, hogy itt vagyok, és küldj ma engem. Do what you would will in our lives. Kérlek, hogy tedd meg, amit szeretnél az életünkben. Help us to let go of our own rights to serve Segíts you. a saját jogainkat elengedni, hogy téged szolgáljunk. Help us to be willing to sacrifice for your kingdom Segíts magunkat feláldozni a te királyságodért, and for your glory. a dicsőségedért. In Jesus' name. Jézus nevében. Amen. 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 Thank you so much for the opportunity to share today, for listening. Really appreciate it. Köszönöm a lehetőséget, hogy megoszthattam ma itt mellette. Thank you, Tamas, for the invitation. Pastor Köszönöm a Yanni, for meghívást. the invitation to come. Really appreciate it. Thank you for Thank you. coming. You're welcome. Néhány dolgot még gyorsan mondok, jó? Csak először is köszi, hogy itt voltatok ma. Ezt majd fordítod, majd a Luknak is szeretnék mondani pár, de egyelőre. Szóval köszi, hogy itt voltatok ma, és szeretnélek arra kérni benneteket, igen, ez tök jó ötlet, hogy nem innen, hogy imádkozzatok ezért, mert már alapvetően tervezünk a No Longer koncertek után egy 5-6 hetes találkozót ezekkel az emberekkel, akik meg fognak térni, és lehet, hogy tudnátok segíteni. Tehát tudom, hogy itt nem mindenki golgotás, de szerintem tehát ez nem lényeg. Már kezdtük tervezni, és hogyha része akartok lenni, Tamást vagy engem megtaláltok, de inkább a Tamást ezekkel az ügyekkel, és össze tudnánk fogni. Tehát, hogy van ehhez már hely, már van egy pár ember, aki gondolkozik, hogy lehetne ezt csinálni. Úgyhogy, ha tudtok segíteni, van ötletetek, része akartok lenni, akkor légy szíves, jelezzétek majd mindenképpen, és akkor tudunk így
együtt dolgozni, nem csak a koncerten, de a koncert után. Sőt, a koncert előtt is nagyon szeretnénk csinálni néhány ilyen felkészítőt, ami arról szól, hogy ima, meg hogy mi történik ott, amikor ott vagyunk a koncerten, hogyan reagálunk azokra az emberekre, akik átadták az életüket ott a koncerten, hogyan megyünk azonnal, mit adunk a kezükbe. Tehát egy ilyet is szeretnénk majd csinálni, és ennek is a része tudtok lenni, meg segíteni tudtok ebbe majd. Úgyhogy kérlek, hogy imádkozzatok ezért, és csak még egy utolsó dolog, hogy tényleg ma reggel azon beszélgettünk a Lukkal, hogy milyen jó lenne, ha lenne egy csapatuk itt Budapesten majd. Több gyüliből összejönnének emberek, és tényleg lenne itt egy csapat, aki azon dolgozik, hogy hogyan tudunk még hatékonyabban szolgálni a fiatalok felé. Szóval szerintem ez zseni. Tehát nekem ez így elkapta a szívemet, hogy figyeljetek, ezért imádkozni kell, és ezt össze kell rakni, és nem ilyen öregeknek, mint én. Bár hallottuk, hogy a nagyon idősek is jöhetnek és teát főznek. De csak gondolkozzatok el, mekkora királyság lenne egy ilyen csapatot összerakni, akik csak ezen dolgoznak, hogy hogyan tudunk a fiatalok felé szolgálni. Úgyhogy léci, imádkozzatok, és lépjünk ebbe az irányba is, és hogyha fölírtátok az e-mail címeteket, akkor hogyha bármi van nálunk, vagy bármi történik egy ilyen első lépés, akkor arról tudni fogtok, hogy így elinduljon ez a dolog. Szóval én meg szeretném megköszönni, hogy eljöttél. Szóval nagyszerű, nagy áldás volt nekünk, tehát borzasztó inspiráló, és nagy áldás volt nekünk ez az egész, hogy itt voltál. Gyere máskor is, légy szíves. És nektek meg mondanám, hogy így az Úr áldjon benneteket így a délután folyamán, aztán holnap jó gyűlizést, bármerre is van az majd. Isten áldjon benneteket, sziasztok!